Nem hiszem el, folyton ugyanez az unalmas izé, mint a tévébe. Amúgy is most húsvét van, inkább szolkos panoknak azt elmegyünk tojást gyűjteni. Csak kell valami felszerelés. Meg, ha már itt vagyok, kirámolom a hűtőt is. Nem ártanak kaját vinni magammal. Nem olyan sok, de több mint a semmi. Nem, a kutyám nem döglik otthon. Jó legyél, majd jövök. Hát remélem itthon van, elég ciki lenne egyedül menni. Benni! Ilyenek van csengője mióta? Benni! Igen? Gyere be nyugodtan, felmegyek az emeleten. Jó! Szó! Szia! Ciao. Nincs kedved véletlenül egy kis tojást gyűjteni így húsvét alkalmából? És akkor mondom, jó kis kung fu film. Na, kung fu film megy. Most ezt miért nem nézhetem? Baszki! Na, de ilyen megy a tévébe. Na mindig egy ilyen hülye creeperes mese. Nem, bína vagy. Felül nem mehetünk, csak felcucolok. Várjál. Nem már, akkor nézem ezt. Nem cserélünk? Most hol megyünk, kussolja? Indulunk. Na gyerünk. Ja, Petyit szedjük fel, azt húzzunk. szóval hozzá magaddal a kaját. Már felpakoltam. Kutyát nem? Nem, ne vigyünk. Sziasztok, kutyusok. Szavasz, Dömbi. Majd jövök. Na, én is elbúcsúszom a kutyámtól. Szegény csacsi meg már. Megint depressziós. Ezt visszamászkál, mint egy idióta. Hé, bazd meg, el van engedve, hallod? Mi? El van engedve. De hogy van? Hát nincs kötele. De van. Akkor csak én vagyok bamba. Na jó. Azért Hát. mondom. Míg elmennénk innen elszökne. Tudta, hogy vérzést kapnék. Peti! Itt Van vagy? pénz? Ahó. Ja, Igen? igen. Cső! Meow. Hello. Jé, üljünk be ide. Essél le, macska. Essél le. Ne bántsad már az állatait. Na szóval, igazából azért jöttünk, hogy nincs így kedved húsvét alkalmából egy kicsit tojást gyűjtögetni? Majd úgy nyúljatok egy kis kaját. Beri, hagyd békén a konyhámat. Na figyelj, szedjél össze kaját, meg valami felszerelést, aztán elindulunk. Még nem tudom, hogy merre, nem tudom, mikor jövünk vissza. Remélhetőleg megjárjuk minél hamarabb. Így kezdő. Hallod, Dani, látod Petinek milyen kis kezdő tévéje van, ilyen naplementét néz, kis romantikus, látod? De baszki, mi az, hogy neki is más, mint a tévébe? Nekem mindig az a rohadt unalmas creeperes szar. Hozzak egy kis vörösbort? Nem kell. Hát... Igazából szerintem nem lesz rá szükség. Gyere, Benni! Gyere te is, Pepe! Kutyus, citus, jók legyetek. Paci, te meg legyél paci. Van pénz amúgy gyémántos felszerelésre. Amúgy. Merre megyünk? Igen, én is ezt akartam kérdezni. Menjünk erre. Jó. Jaj, Elég veszélyesnek látszik. Csak óvatosan. Na jó, futás. Már igazán kezdek elfáradni. Egy szomjas is vagyok. Itt ez a folyó, ígyunk ebből. ügyelj nyugodtan, az olyan mocskos, hogy Fúj! késed lesz tőle. Nem fogok ebből inni. Kút! Hol? Mi? Találtam egy kutat! Tényleg? Egy kút! Víz! Áááá! Futás! Víz! Fuss! Víz! Kaktusz! Jó. Engedd be Foxy! Gyere! Ah, Hé! Vágod, hogy nem tudom kimenni? Jöjj, jó.
Nézzétek, ott egy, Elég vicces lett volna, ha beszorulunk ide. nézzétek, ott egy havas erdő. És, Ja, Istenem. és egy dzsungel. Hú, mik vannak itt bakkja? Mi lenne, hogyha arra mennénk? Én még azt fel pancsitok egyet. Hát, ez egy jó kérdés mondjuk. De szerintem én is jövök ide. Itt megpihenünk egy kicsit, Akkor eszek már neki. aztán tovább megyünk. Hé, kell cookies. Nekem is van. Jössz, van húsim. Na jó, dobj egyet. Megtetszett. Hú, ahogy látom, nálad van dinnye. Fincsi sütit sütötte. Közi. Nekem is van. Van házi termesztésű watermelonom is a boltból. Mi? Mi? Na jó. Menjünk inkább tovább. Merre? Merre megyünk? Jungle? Hát, Junglizunk egyet? nézzük meg. Fussatok annyira. Eléggé meleg van itt a sivatagban. Kezd Az- unalmas lenni ez a sok futkárodás. De És a még dzsung- nem találtunk semmit. De a jungle-ből legalább kiderült. Valamennyire. Hát figyelj, legalább már nem lesz ilyen nagy meleg. Hát igen. Úgy azon csodálkozom, hogy nincs egy egyetlen állatkasölt a sivatagba, még kígyót se láttunk. Tényleg nem találtunk még egy állatot se. Inkább örüljetek neki. Én nem örülök az ilyennek. Ez a rossz érzéssel tölt el, hogy kihal a világunk. Próbálj meg együtt maradni. Hát mi ez a sötétség? Nektek is sötétben látszik? Az ott egy barlang? Nem tudom, nézzünk be. Nálatok van fákja? Nem igazán. De majd mindjárt összecsapatunk egyet. Kettőt. Mekkora barlang, új. Benézünk a hegy gyomrába is, srácok. Hát ez elég veszélyesnek látszik. Amikor odakint meg az is be az eső, úgyhogy Más nem is tudom. Hozzak egy kis fát. Szerintem meg kéne pihennünk innen, azt, ha majd lelát az eső, folytatjuk. Szerintem is. Pihenjünk egy kicsit. Na szóval igen, ott jártam, hogy... Ja, úgy elállt az eső. Na mindegy, majd ezt a történetet elmesélem később. De hol itt Pepe? Elállt már az eső? Ja. Pont Ja, most jó, mondtam jó Bájnak. reggelt, emberek, jó reggelt. Csak közben szétnéztem itt a mélyében. Nem Találtam hallottad. valami túlértékes dolgokat. Nem. Én mondtam már, hogy itt olyan jó sok fű van. Kedvem ezt szárnyalni. De menjünk fel a hegy tetejére és nézzünk szét ott. Hát pont most meséltem Benőnek, hogy mi volt karácsonykor. Csak nem tudtam végigmesélni, mert elállt az eső, aztán gondoltam, inkább induljunk. Mit? Hol kell felmenni? Ja, hogy itt? Jó. Vagy nem. Mi? Kacok! Jaj. Igen, én is elég meredeknek látom. Inkább valahogy menjünk körbe. Nézd, De én már találtam egy utat, csak én miattatok estem le. erre gyertek. Hát, Dani, gyere. Nézd, itt vagyok mögöttetek. Ahol. Gyertek. Yeah! Arra is el tudjuk Hát, menni, túl mert- jumbo azt ide, oda, úgy. Könnyű megcsinálni. Úgy, ide, igen. Könnyű megcsinálni. Neked. Itt felugrott, itt, így, erre, úgy, nagyon jók vagytok, tudtok még követni? Így, úgy. Igen, itt erre egy kicsit elfreestylozunk. Itt fel, itt át, itt. Csak szivattuk, ugye? Gyerünk Arról volt Peti. szó, hogy tojásokat keresünk, nem az, hogy beugrálunk egy egész jungle-t. Hát tojást keresünk, csak minél magasabbra, annál messzebbre ellátunk. Érted a logikát? Ja.
Kéne keresnünk valami, nem is tudom, valami rétet, ahol talán találnánk tyúkokat, ahol talán találnánk tojást. Na most neked hímes tojás kell, vagy igazi? Hát És szerintem amúgy- hímest azt nem találsz a földön, hanem Hé, találtam kakaóbabot. Amúgy nem tudom, csak úgy, érted, nézem a tévét, és egyszer csak rájöttem, hogy hát ez rohadt unalmas. És húsvét van, menjünk tojást gyűjteni, de azt szerintem mindegy, hogy milyen. Hé, arra van egy mező. Úgy hegység van, srácok. Ez viccesnek ígérkezik. Ja, lást megyünk be. Gyertek, kövessetek. Pitne vagy. De várj, Benni talált egy hegységet. Én meg egy mezőt. Talán előfordulhatnak tyúkok. Nem tudom, de malacoz van bőven. Dani, van még életed? Sok? Van, ja. Akár le is ugorhatna. Ott egy víz. Hol? Itt. Ja. Peti még követ minket, vagy leragadt már? Hát ő már Elég elakadt. nagy hegy. Ott van lent előttünk. Hé, hello. Levágta az utat. Hallod, Peti, ez mióta rét? Ez egy kis fensík. Arra felé láttam egyet. Érted? Ma minden állattal találkoztunk, csak csirkével nem. Ezekkel vigyázni kell, mert ezek hegyi vaddisznók. Nézd, hogy spurizik a hegyi vaddisznó. Hát már megijesztetted. Cucu. Csak óvatosan, mert akkor meg is támadhatnak. Ja, ezek kezdenek unalmasak lenni. Szerintem innen álljunk tovább egy kicsit. Jó. Nézzetek, Na, gyertek már srácok, mit bénáztok? Figyelj, szerintem ez a hegymászás már kezd nagyon unalmas lenni. mert most... Hát most figyelj, a fincsi tojásért megéri. Tumbinán, na, tudunk belőle csinálni csoki tojást, tojásrántottát. Ja, Érted? Teljesen ugyanaz a kettő. De amúgy innen hova menjünk? nézd bárányok. De még most se tyúkok. De innen hova? Várd meg Foxit, mert nagyon béna. Nem tudom. Nézzétek! Mi van itt? Beri! Jöhet, te túléltem. Kabum! Őrültek. Hé. Nem ugrunk le megint? Megyek. Csak viccolt. Én azért felmegyek, jó? Menjünk erre. Jó, most olyan negatívok vagytok. Kövessetek. Természetes ugróhelyet olyan ritkán találni. Már eltelt a fél délelőtt, átmentünk a fél világon. Ott egy rét. És... Hé, itt vannak tyúkok. Jó. De... Ezeknek nincs egy tojásuk se. Tojá. Ezek nem akarnak tojni. Tojá. Na mindegy. Akkor menjünk tovább. Hé, de miért csak én képzelembe vagy oda lent tényleg világít valami? A vízbe. Várjunk csak. Tényleg világít. Nézzük meg! Jó. Az, hogyha megnézzük. Hé, Peti, lassíts, mert veszélyes lehet. Engedd előre a karmestert. Azt hiszed, hogy csipával van sonka. Hát ez... Ön kis föld alatti barlangocska. Új. Ez láva. Csak óvatosan. Hé... Valakinél van fákja. Nálam van. Nálam is van egy nagyon pici. Akkor jó. Hallod? Szerintem itt nem tudunk visszamenni, mert nagyon mélyre besorolt a barlangnak a víze. Szóval muszáj lesz körbenéznünk. Gyertek. Gyere, mert jön a fákja osztó. Hát ha már úgyis ráérünk.
menekül gomb. Hát nem is kicsi. Mi? Itt ragadtunk volna. Nem, oda fent van egy másik lyuk. Hoppá! Hol? Ja. Sőt, ide lett is, a lábánál. Menjünk lefele. Behatolunk a földbe. Akkor jó. Itt egy denevér. Az üres. Na jó, de csak óvatosan. Mi? Mik ezek itt? Hú, támadnak! De inkább harcoljuk ellenük. A felébe, Ezek csapda! zombik! Csapda, Dani! Csapda! Mi ez a kicsi? Mi ez a pici? Kamikaze! A szeretetért teszem! Hú, Nincs több. Ez. Egy láda. Mi van benne vajon? Egy tojás. Enyém. Enyém. Egyel mit kezdjünk? Ma tiétek, enyém. egy igazi tojás? Igen. Hú, rántotta! Jövök! Uta! Kinél van? Benni. Kapjuk el. Ne! Ez lenyúlja a tojást. Kapjuk el és verjük meg. De nem tudom, nem tudok már menekülni! Tényleg. Másik irány. Most már nem menjünk akkor. Valahogy vissza kell úsznunk. Hát akkor próbálkozunk. Jó lesz. Csak ezt itt el kell ütnünk. Majd én nekiállok. Segítek. Úsz! Gyerünk! Nincs levegő! Jaj! Kit Jaj, végül. mi? Hé, hát így jöttünk be. Peti, Ez ez egy- te hibád. Ja, Rossz előtték. tudja, hogy valóban elkombináztunk. Szerintem meg eléggé jó helyen járunk. Azt fakta. Mi? Egy falu? Mondtam, Hely, hogy jó észre ne helyen vegyenek. járunk. Tudunk lopni így cuccokat, ha nem vesznek észre. Nincs is a környékünkön falu. Hé, Menjünk a sunnyugjunk. kocsmába. Jó. Ahó! Van itt valaki? Ahó! Üresek. Hé, itt vannak. Ahó! Hello. Hé, itt a Ez házakban nincs senki. Halló? Valaki? Hú! Ó, jó napot! Véletlenül nem árul tojást? Hát, nem. Hé, bocsánat. Elnézést, véletlenül nem árul tojást? Nem? Jó napot! Véletlenül nem árul tojást? Nem? Köszönöm. Elnézést, esetleg tojás? Nem, jó. Bocsánat. Jó, oké. Bocsánat. Nem, nincsen csirkém. De mi is keresünk. Nem. Elnézést, azt szeretném kérdezni, hogy nem. Bocsánat, árul? Nem. Ne haragudjon, csak benéztem, nem akartam semmi rosszat. Hé, neked honnan van ilyen gatyád? Lopta. Találtam a Kovácsnál, szólni akartam, de hát össze-vissza szaladgátok. Neked is van egy. Elloptad a Kovácstól? Jó, Az Kovács, véletlenül nem árul tojást? Nem búza? Nem, köszönöm. Box. Hé, esik! Gyorsan bújjunk már a házba. Mondhatnám úgy, hogy a... Itt a Kovács. Mondhatnám úgy, hogy a Én Kovács szembe vagyok csak vele. kapta. Tessék, Hey, gyertek be, itt meleg van. Nekem nincs rá szükségem. Benni, te is kapsz. Hé, Dani, gyere be! Sietek! Tessék, te. Köszi! Bedobom ide. Vagy... Nem. Inkább hazaviszem. Jó lesz. Kutyának. Jó lesz valamire. Viszont én éhes vagyok. Én is kajálok már kicsit, csak nem tudok. És szerintem bedobhatnánk egy délutáni pihenőt.
aztán majd tovább állunk. Tipis topi asztal. Oké. Én bemegyek a Kovács házába, ott melegebb van. Oké. Akkor jó pihenést. Neked is. Jó pihenést. Kedves volt a falusiaktól, hogy befogadtak minket. Ja, de sőt még útba is igazították, mondták, hogy erre lehet találunk. Tojás! Pagli! Tojások? Itt nagyon sok van. Rengeteg. De Ó, miért itt nem? vannak tyúkok. Még a fán is. Ez egy aranybánya. Ja. Inkább tojásbánya. Kösz Úgy. tyútyú. Kedves tőled. Eddig kinél mennyi van? Én szereztem ötöt. Nálam van 4. Nálam is 4. Itt van még egy. Kedves ez a tyúk. Itt is egy tyúk, beesett egy gödörbe. De nem tojt, úgyhogy nem segítek neki. Névtelen. Szerintem lassan elindulhatnánk haza. Mit Több szóltak mint egy hozzá? napja. Több mint egy napja barangolunk. Hát, jó lenne. Csak én elsőleg eszek. Srácok? Hát nem tudom, előtte össze kéne csoportosulni, mert én már elvesztettelek titeket. Én is. Én Ezt itt látom, de Donit is látom, itt Én vagyok. Itt. látlak. Megvagytok. Gyertek papához. Éppen erre az esetre hoztam magammal egy kis térképet, hogy mi pontosan, már nem látom magunkat a térképen. Hát az jó dolog. Gyertek el erre, majd én hazavezetlek. Okés. Igen, most itt jövünk egyenesen, igen. Itt erre, itt jobbra az elágazásnál, igen. Itt erre be a faluba. Vigyázzott egy kereszteződés. Ó, nem, És a faluba visszaértünk. aha, de már nem Szerintem vagyok nem járunk rossz úton. Nézd, egy tojás! Ja, nekem van 7. Nem lopunk egy kis rékat. Nem. Most tojásra jöttünk. Igen, itt egyenesen. A húsvétunkra szeretem rékat. Hátra hoz nekünk tojást. Hé, csillagkaput nem lehet építeni, mert mi nagyon messze vagyunk. Mondom, Hát- hogy ilyeneket. Hé, tojás! Csirkék. Tyúkok! Tojás. A tojgli! Nekem nem adtak tojást. Ott egy. Elloptak. Hát figyeljetek. Végül is, amit akartunk, ez sikerült. Most Hát, már csak haza kell jutnunk. egyszer csak hazaérünk. Szerintem induljunk erre. Hát pont az ellenkező irányba mész, Peti, jó van. Nem, arra kell menni, arról jöttünk, arra van a barlang, emlékszek. Vezess mester. Új. Nem hiszem el, mikor érünk már haza? Hát figyeljetek srácok, elméletileg, gyakorlatilag így kb. Most. Ha? Hádikó! Ez az! Jövök, Dömbi! Hogy én ilyen magasra építettem a házamat. Jól látszik. Jövök, Dömbikém, várjál! Ez az! Szia csacsi! Állj! Nagy érdep is. A tojásokkal mi legyen? Hazajöttem. Nem tudom. Nem tudom, de Dömbit meglovagoltam. Szerintem menjünk el Bennyhez és beszéljük meg. Na, menjünk át hozzá. Szóval menjünk át. Gyorsan menjünk át hozzá. Szia! Azzal meg. Peti, ajtót zárd be! Hú, még tart kungfus film, majd ide vagyunk, jó? Mi mindig Gyertek. meg? Yeah. Ezt néztem Mi? én is. Ezt néztem én is, mielőtt elfittem volna arra a tájfilmre. Na szóval, végül is van 7. Azaz 7 darab folyások. 6. Nekem 6. Odaadom neked. Ez viszonylag egész jó. Én nem adom oda neked.
Sajnálod? Aha. Tessék. Köszi. Nem még. Most akkor mit csináljunk? Hát... Mivel esik az eső, ezért... Lejössz a konyhába, megsütjük. Ja. Én csinálok egy tortát. Jaj, Nem, te. nem bánod, Benni. Hát figyelj, itt a hűtő, szolgáld ki magad, itt a sütő. Konyhapult nincsen, de hát arra nincs pénz. Na minek a... Basszus! Rám esett a kép. Ellökted a festményemet? Te hálátlan. Zsebes. Nem én. És véletlenül eldobtam egy tojást. Ahogy megijedtem. Még átszaladjuk egy kicsit egy tortáért, meg vörösborért. Az... Jó. Én Meg egy kis ebből... ünneplést. Hát, menjünk. Várjál, átmegyek veled. Gyere Benni, gyorsan átfutunk. Hát, ha nem ázunk át. Nem jössz? Én ma úton vagyok. Sétek. Futás. Futás, futás. Elázzunk a picsába. Lábadat megtörölni. Hú, egy macska belét tőlem. Bocsi. Gyere, úgy. Jó, cica. És hol az a bor? Várjál. Meddig kell még várni? Nem hiszem el. Órája várok itt, csinálnak ilyen sokáig ezek. Szia! Mi? Nem hiszem el! Finom! Megittátok a bort? És Van még nyugi! Na azért mondom. Ez Jó féle! tényleg elég jó. Rapadom! Jaj, nem. Lesz a kis borocska. Hú, Peti! Nem, hogy pucsit azt hittem. Rá is ugrok a hátadra. Hú! Na. Hát ez már is jól végződött. Mint általában a húsvétot. Ja. Ezek ma akkor van. Cica, te kérsz egy kis bort? Nem Ja. kell neki. Hé, ne pazarolod a drága bort! Mi az, adjam macskának, hogy mi a... Megölöm. Neki megyek. Nézzük ki a tévét. Megnézzünk tévét, mert elegem van. Mi? Gyere fel! Hol? Mi? Bazd! Hú. Leestem a lépcsőn, várjál egy kicsit. Várjál. Na jó, én kidőltem. Várjál. Eszem egy kicsit. Eszem. Basszus. Hát és ezzel a kis mesével kívánunk mindenkinek kellemes húsvéti ünnepeket, és a lányoknak pedig sok locsolót. Kellemes ünnepet emberek. Boldog húsvétot. Sziasztok! Csöpp. Á.